Nem mondunk semmi újat azzal, hogy a személyes és a szakmai sikerek mértéke gyakran a kommunikáció minőségén áll vagy bukik. Ez ma már mindenki tudja. A kérdés az, hogy mit teszel a jobb kommunikációért. Még a magabiztos fellépés is tanulható. Nem egy vele született képesség, hanem egy fejleszthető készség. De nem mindegy, hogy hogyan tanulsz. Nem elég könyveket olvasni, vagy előadásokat hallgatni. Csinálni kell. Gyakorolni, változtatni, újra meg újra nekifutni. Megfigyelni és kívülről is látni önmagadat. Segítünk kialakítani egy olyan jelenlétet, egy olyan vezetői jelenlétet, meggyőző kommunikációt, ami egyedivé és emlékezetessé teheti azt, ahogy írsz vagy beszélsz. A helyek száma limitált, mert személyre szabott mentorálást nyújtunk. Nem tömeges tréninget, nem csak csoportmunkát, hanem egy egyéni fejlődési folyamatot. Szugyicki Katalin vagyok, és az élmény alapú tanulásban hiszek. Bombera Kriszta vagyok, és a kommunikáció gyakorlásában hiszek. A kommunikációs mesterkurzusunkról minden részletet megtalálsz a weboldalon. Várunk!